Itt most nem bannolják, akkor... Hogy élene várjunk őket. Annyira nem jó játékosok. Hát mostanság mi se vagyunk valami nagy számok, mert nem gyakoroltunk szinte semmit, de... Reméljük. Hát nem tudom, hogy merjek-e Tyrant-et hozni. Fényt kibannolták, akkor Crucible? Igen, legyen akkor Crucible. Akkor marad Wilhelm, Summerden meg Provence. Akkor még ők bannolnak egyet, és akkor mi választunk, vagy ők? Még ők bannolnak, aztán mi egyet. Hát reméljük, hogy nem a Wilhelmot fogják, mert az a legjobb szerintem. Azt csapatjuk. Amúgykor azon szoktunk ide. Hát jó, most Tamás, nem akarom bántani, de tényleg... Hogy küldi a kódot már? Vampírként kezdünk? Hát... Az a jobb, most nekünk. De akkor rendes vállás legyen, szerintem ne bohóckodjunk a két disz is. Nem legyen... Akkor elsőnek hozzak Summonert? Szerintem igen, sokkal jobban járunk úgy. Akkor legyen, hogy legyen először a Summoner, Deceiver, Tyrant, meg Sentinel? Igen, kezdjük azzal, aztán majd Jó, változunk. és akkor én váltok akkor izére. Deceiverre, ha úgy megy. Rendben. Vagy madárra, attól függően. Ja, madárral OP vagyok, az biztos, azzal bármit felmerek vállalni, azért mondom, hogy... Meg Deceiverrel is. Tyrantben nem vagyok maga biztos még mindig. Akkor nem tudom, akkor lehet, hogy nem tudom. Azért Tyrant jó. Kezdjük Tyrant-tel, aztán meglátjuk. Kezdjük Tyrant-tel. Tyrant-tel. Jól jön ki, akkor... Na most is láttad, hogy az elsőnél hogy milyen egyből double kill. Na, betalált két shockwave, két emberre. Shockwave. Jó, persze, attól függ, hogy... Várj, előzőleg Summerden ettől, hogy nem, hogy hívják ott. Nem Wilhelmot. Kit kaptak Ja. a recsenék? Hú, bocsánat, nem néztem pillanat. Azt mondja, mi az önök, Anholi? Ők az Azurt kapták meg. Azur. Azur. Küld már a kódot, vagy a linket. Őket szerintem megverik. Na bazd meg, még kikapjuk a nehezebbeket, ők meg ezeket a csicskákat. Faszom, ilyenkor mi Dead Sun-t kaptunk, bazd meg. Most már picit más a rendszer. Hát kapják be. Hát ők is, az Unholy Syndicate az most alakult, vagy már benn volt? Az Unholy Syndicate az most Ők melyik csapat? Melyik csapat amúgy? Hát ők kerecsenék, bazd meg. Ember. Olyan keserű csak itt ettem most. Már még 90%-osat. Húzza a számot. Wilhelm. Úgy még Wilhelmon ott vannak jó DM spotok, de nem kockáztatok inkább. Igen, falra nem nagyon hagyjuk őket, a nagy udvarba pedig nagyon óvatos megközelítéssel, már ott múltkor is jók voltak. Ezt a kettőt megegyeztem. Jó, hát én nem játszottam még velük, de... Hát ha játszottál volna múltkor, akkor... Jó lett volna, ha lettél volna múltkor. Hát most Minden. játszok. Nem baj, nem. Egyvény. De most gyorsabb az összeállítás. Már picivel gyorsabb. Múltkor még 20-ig szoptunk ezzel. Mikor lesz egyébként következő lépcső vagy kör a táblázatban? Mi után 32 vagy mennyi? 32 után, igen. Amikor 32 van, akkor még nem, a 30... Ezért kerecsenék a Provence-en játszanak. Ja, bőven csapat. Kodlap kit kapott? Nem kapott senkit, mennek tovább. Hm? De amúgy a következőbe fognak persze, nem tudom kit. A Frost Revenantot kapták. Azt megverik. Mert mindkettő üres, úgyhogy... Megveri. Na. Első meccse a héten, hát nagyszerű. Tök. Na, lássuk. Ja. Hát ettől hát szóljon.
Amúgy most a Dead Sun-nál van egy román gyerek, James Hex Hetzen, ugye? Aha. Uh-huh. De állítólag erősebbek, mint régebben. Ja, a román gyerek az olyan scout, hogy ez hihetetlen, majdnem olyan jó, mint James. Komolyan. Ja, zúrtam. Úgy lő shift, most két scouttal játszanak, Hex néha Hunter vagy Alke, Hetzel meg ugyanúgy Hunter. De lássuk, Oké, most figyeljünk ide. nézzük a spont, egy darab scout, egy profet, két profet, és Cassie pedig izével. Arra mennek fel. AK-vel. Nem, rajtam vannak. Jó, De lép meg invízzel, vagy bármivel. Megléptem. De hogy vettek észre egyből? De merre Mennek vannak akkor? falhoz. Ja igen, mennek Mennek falhoz. falhoz. Igen, engem kiszúrtak, nem baj. Nem fognak ide jönni. Peti, te próbálj rájuk menni jobbról. Én is megpróbálom, én is arra akarok menni, úgyhogy megyek arra. Hol van? Tyrant-tel vagy. Mondom, hogy két DC egy oldalról nem lesz jó. Oké, De ott helyzetben hallottam vagyok. full charge-olni. Hogyha helyzetben Fönt vagytok, van akkor az nem, alkemista ott a sarkon. akkor nem mozogjatok. Dobozra nem ment fel senki, és jók vagyunk. Jó, látom. A Scout Scout ott van a híjania. Okay. Rá tudok menni az alkéra. Oké, én kész vagyok. Szóljál, Én hogy kezdjek, vagy te kezdjél? Jó, Kezdj el te. mehet. Gyerünk. Mentem, menjél. Elhibáztam. Köszönöm. Gyerünk srácok. Egy hit. És meghaltam. Daráljátok le őket, egy hit. Jó, szép. Szép srácok, szép. Kileljetek. Negyediket nem látom. Meg lesz Norbi. Nem Norbi, tudom. menj ki. Egy hit. Ne ilyenekkel ne szórakozzunk már srácok. Ott hagyni, nem szórakozunk velük. Hát meg lett volna, csak elbasztam. Jó, megint falra álltok fel? Amúgy kergel. Igen. Bedobtam, igen, jönnek be, bent vannak kettőben, egy alkemista és egy profet. Finget kergel. Igen, Norbi, te észrevettem. induljál hátrébről, kb. Innen. Pauzoljuk le véletlenül? Az alkemista fölment megint a sarokra, nem kell pauz. Egy Várjál, kiesett tőlük. pauz. Várjál! Van akkor pauz. Nem, fuck, sorry, hát már eldobtad rég akkor, szóval. Jó, addig utána nézek. Eldobok minden fölösleges oldalt. Meg tőle kiesett valaki ember. Igen, azt mondom. Igen, azért. Ők nyomták De be a hát majd pauzt. később. Már eldobtam a bombát, úgyhogy... Na hát most így járt, majd felhívom. Ja. Animációt jó le lehet space-szel dob. Nem tudom, hogy gránátot hogy működik. Sose szüneteltem le gránátdobás. Nem Amúgy ha lehet. nem dobja be az a faszopó a volit, akkor simán belehozom én is. Az volt a, nem baj, egyébként az volt a jó, hogy hogy hívják, a scout Dantére nézett, és az infectet úgy be tudtam vinni, még utána be tudtam egyet csapni, utána még kettőt bele tudtam csapni egy profetbe, utána felugortam, és még valamelyik profetbe belecsaptam egy, és így Kergét fogta, és így pik, meghalt. 3 ember. Ez kemény volt. Jaj, Jaj. nem megy lejjebb a pingem. Ha nem zavar amúgy, vagy nem ugrál össze-vissza, akkor nekem tök mindegy, engem nem zavar. Érzem, hogy valamennyire zavar, de tudom kezelni. Hát. Jó van, de azt mondom, hogy Marian. ugrál 10 métereket, meg ilyesmi, vagy elcsúszik. Nem, csak az, hogy ütök, elszámolok 2-ig, azt megütötte. Azért ez elég durva, de... Ha kiesnek amúgy, akkor nyertünk, nem? Mert akkor nem tudják befejezni. Mert ha nem tud igen, visszalépni. igen. Azt hiszem, akkor igen. Esetleg megpróbálják 3 emberre, de nem hiszem, hogy csinálnak olyat. Kis pados, nem? Esetleg még bejöhet, ha van. Nem, ilyenkor már nem. Ilyenkor már nem. Nem? A múltkor is még régebben volt egy ilyen az admin épp, hogy megengedte a izét is. Hogy még a meccs előtt bejöjjön egy külsős, vagy ilyen csak így hirtelen beugró, tudod. Már ilyenkor nem fognak ezzel szórakozni. Norbi, neked nagy a pinged? Nekem nem.
Pont Nem, elég nem te nagy. Norbi, bátyám Norbi. Ja. Ja, akkor húgom tölti le a lót megint. Faszat. Ilyenkor nem dobhat ki a játék, hogyha AFK-n vagyok, ugye? Nem, privátban nem. Ja. Google letölti a LOL-t. Ja, szétment a gépe, aztán egész dél szereltem egy újat itt a régi alkatrészekből, hogy nem csinálja azt, mert megengedtem neki kicsit ide jöjjön, de hát amit lehetett átállította, a torrentjeim nem voltak a helyén, az egérnek a DPI-jét, a székemet, a felhallgatót. Most jön vissza. Jön. Én nem látom. 160. Hát azért 200-ról. Nagyon szépen lassan vissza, látod. Ja, én azt hittem, Bátyám hogy lecseszte. észéről van szó. Kezdte. Hogy mennyit lehet pauzolni? Egész végig? Amúgy nem lehet végig, vagy... Nem. Hát pauzolhatják végig, mi vezetünk. De az milyen dolog, melyet nem lehet, vagy lehet? Nem, hát persze, hát előbb-utóbb azt mondják, hogy akkor jó, ennyi volt. Oh. Hát már most is azt hiszem, hogy 2-3 perccel várom csinálni. Már jó legalább, jó 2 perce. Olyan Disneynek milyen lett az arca lelnénk a maszkot? Nem tudom, próbáld ki és vedd le. Ja, amúgy ezt láttátok, főleg publikon, nagy csomószor láttam, hogy alapskinnel invízbe mennek nálam, én láttam a szoknyát, hogy ott marad. De csak a szoknya részt, aminek van fizikája. Az nagyon, de csak az alapskinnél, semmek másiknál. Vagy nem Igen, azért nem biztos. tudom skint használni. Na nézzétek, hogy elszáll a pingem. Az igen. Na, az komoly. Hát amikor nekem over 9000, jó nem 1100, de akkor is. 900-as ping, az a legkirályobb. Most mi van már? Ha ezt nyerjük, akkor meg 1500, nem? Kerge. Csak Ha nyerjük, akkor 1500 a plusztom. azt hiszem, ja. A Nyuszi sétál az erdőben és találkozik Nyuszi-Nyuszival. Szia Nyuszi-Nyuszi, Na, nézd fogunk ki sem. sétálni? Persze, megyek. Nyuszi és Nyuszi-Nyuszi sétálnak az erdőben, Nyuszi. És találkoznak Nyuszi-Nyuszival, már beszélni is tudok, hagyjál meg. A Kergének visszajött a netje. Valamennyire. Kabund. Üveggépnél is kirobban a monitor. Még ilyen régi képcsöves. Ja, az. Belerobban az a... Annak van valami más neve is várom, hogy ki... Hogy hívták CRT. már? CRT, igen, az CRT monitor. Mi van? Ez a power, mi ez a fail, ura? Jó, srácok, biztos Elektromos lassabb problémája hívnak van a inkább. számítógépnek, a A PC gépen nem nem működik. működik többé. Oké, hogy egy kispados perül. Hát nem tudom, hogy a szabályok engedik-e. Ilyen fingom nincs hozzá. Hát én benne vagyok igazából, tehát hogyha... Ja, 10 kiló. Én se fogok geciskedni ezen, de azért... Oda ilyen, hogy de csak 10 kill érdekében. Hát reméljük az a fapados nem lesz valami jó. Úgy már most már legalább 4. perc. Azért kérdezem meg az admint, mert... Az admin engedélye nélkül bejön, azért ez para, nem? Hát az bizony para. Valami még mindig a német gyerek, nem? Jaja. Az egész elsőt után egy adminkhoz rakták. A mozgatós eset. Jaja. Nem eset. irigylem a gyereket, úgy értem. Jó, persze nem nagy munka, meg heti egy, meg hogyha nincs más kötelezettsége nagyobb, akkor ugye jó, most vasárnap egyszer ezt el kell játszania. De itt az elején 16 meccset levezényelni, aztán 8-at. Jaj, ember. A picsába. Jó, oké. Hát kicsit mozogtam, hogy nem tudom, hogy kivág-e vagy nem vág ki. Csak előttem egy hogy is rákot minioneket, de nem mozognak sehova, úgyhogy
Rájuk mennének ember. Na hát az nagy bajuk lennének nagy bajuk lenne tőlük amúgy. Hát igen. Kell sok amújuk lenne. Ha lerendezni az egész csapatot vágok. Tudod, ők nem mozdulnak, mert intézik a dolgokat, azt a minyonok meg végigmennek rajtuk. Halló Norbi. Kerét nem látom, csak Norbi. Ott van alattad Dante. Jó srácok, már amúgy 7. perce várunk, ha nem több. Hát Ah, eddig, már 10. hát 10. perc. Hú, de jó. Nem, hát most nem mondtuk volna Cassienek azt, hogy nem, hát azért a csapatunk tagja volt, meg mit tudom én. Hogyha Dead Sun-nál lett volna ilyen, akkor biztos, Na, hogy nem. akkor mi is good. Akkor takarodj. De még úgy is megnyernék rá, az lenne a szívem. Hát ez az, bazd meg, hogy 3v4-be is megnyernék amúgy. Komolyan mondom, még akkor levernek, de még akkor arcuk lenne. Ah, Jó, miről? hát azért ők se csoda gyerekek, úgyhogy... 4 Sentinellel megnézném, mit művelnének hárman. De annyi bora nincsen. Az admin nem írt vissza. Más. Az admin akkor nagyon figyelheti a meccset. Hát más néz. Hát most úgy mindenhol lehet ilyen probléma, mert szokott lenni probléma, mert mindig van. Jó, hogy most egy admin van, és mindegyik meccset ő figyeli. Aha. Az miért? Hát nem úgy volt, hogy mindegyik meccsnek van egy adminja? Hát most, amikor már a negyed döntőnél tartunk, akkor azt igazából egy admin le tudja rendezni, ott már nincsen sok probléma. Hát mondjuk ez igaz, csak ez szopás. Csak hát érted, tehát most itt azt nézd meg, hogy most érdemes-e fölbérelni, vagy beinvitálni még egy admint, hogy addig az elején figyelj ezeket a dolgokat. Persze, hát úgy lenne jó dolog. Mit írt a Pali? Több mint egy Ja, perc most múlva beszélsz itt lesz. Vagy kevesebb, mint egy perc múlva itt lesz. Azt írta, hogy beszélt az adminnal. Ha nincs megengedve, akkor automatikusan vesztenek. De hát De- mi megengedtük nekik. Jöjjön be ez a... Saj. Hogy kattintsak bele a játékba. Tessék? Nem kikattintakom a képernyőből. Na hát azt most egy ütésre bevihetsz. Amúgy az admin nem is figyeli amúgy, szóval. Altabb. Nem, bele kell kattintanom egérrel. Monitorba. Ja, altabbal esetleg. De az igaz, van ott az ész. Gyerünk már! Komolyan mondom, mindig sima. Vampír az passzív, ezt ki lehet használni, hogy kevés idő van, tehát nem kell sietni. Nem kell sietni. Maradjon meg az előny. Igen. Még így se kell sietni, hogy kevés az Hát egy idő, pont az idő előny. most az idő most nekünk dolgozik amúgy. Ki esett ki amúgy, várja? Cassie van, Wood, van. Micsoda? Itt ki, melyik gyerek esett ki? Még restartoljuk a játékot? Van. Minek? Nem, minek? Nem, hát végül is egy sikeres támadásunk már benne van, mert ezek Úgy állította fel, hogy visszahozzuk ezeket a stadokat, tehát hogy mi hagyunk hármat meghalni, ők meg meghalnak egyszer. Mondjátok, lassul a gép. Na, Nekem így is 150-es, szóval... Aha, de amikor töltesz, akkor meg 200. Na, 150-es mondja meg. Amúgy Hugod hány éves? Hány éves vagy? Várjál, gondolkodik. Az elmúlt 95-ben születtem.
Nem Lehet áll. játszani, kurva szar Két, tudom, de 20 lehet éves, játszani. 20 éves, 20 éves. Azon kedemet úgy szoktam általában lejátszani. 20 éves vagy, 20 éves vagy, 20. Lehet, hogy 20 éves vagy? nem hall. Na, Szerintem picsa. nem hal. Kerge, Szerintem se hall. Hallok, itt vagyok. Nem emlős. 20 éves, nem? Az idősebb nálam. Az kemény. De már 18 elmúlt. Tolózik. De PLS, hát már komolyan, hát már tényleg ott vagyunk, hogy újra kéne indítani. Ja, nem? 2 14. percünk lenne. De jó. Esélyünk nincsen vámpírként semmit hozni. Ja, vágod is pont veszem fel, hogy majd haveroméknak fel. Ez egy poén Nézzel amúgy. egy Hát falat. majd kivágom. Majd kivágom. Így nem Köszönjük. felpörgeted, és akkor így ilyen hülye zenét beleaksz alá. Úgy kell egyébként az egész játékot játszani, ilyen amikor még a régi kamerák nem tudtak olyan sebességgel felvenni, és amikor gyorsan mozognánk, nem tudtak olyan kép per másodpercet produkálni, mint a mostaniak, és akkor ilyen szépia, úgy mozogna mindenki. Ebben ne játsz vele. Hát de most azt mondhatod, hogy ő utálja, hát elég, jöjjön már az A ember. Pali milyen ideges lehet, aki kiesett, vágod. Kiesel Marad az szépen első a állba. gépe, bazd meg, hát. Ja, hát Verseny alatt, én milyen ideges lennék akkor. Láttatok, hogy a LoL-ban hány izé volt? A LoL meccs most volt nemrég. Teljes stadiont betöltött, és Twitch-en hányan nézték, majdnem elérték az 150 000 nézőt, vagy még több is volt, azt hiszem. Amúgy egy előnye van a LoL-nak, hogy itt tényleg, hogyha már úgyis összegyűlnek oda Colosseumban, meg Twitch-en is nyomon lehet követni, hogy kinézi. Megvan, hogy kit kell felrobbantani a picsába, aztán annak úgy nincs szüksége arra nincs szüksége az emberiségnek. Salag, daráljuk le őket. amúgy és ennyi idő alatt picsába. kimertem volna egy kólát. Hagyja, még Amúgy elsétáltam volna az minden. utca végi trafikba. Hát nyitva lenne. Mert tényleg trafik nyitva lehet, hogyha a családi vagy a családtag üzemelteti? Fogalmam sincs. Pedig te mit csinálsz? Nem a falat szabad? Na, amúgy nem a nagyon mozogjál, jó? Ja. Jó van. Nem igaz, hogy egy kisgyerek nem bír magával, bazd meg. Ki? Hát te! Nem is vagyok kicsi. Ja, mondom, mint egy kisgyerek. Ezért mondom. Nem vagy... Hallod? Hallod? Mindegy. Mindegy. Eddig pár fárasztó poén. Vagy a csávóért, na mindegy. Fárasztó poén süssem már. Oh my god. Jó, még... De... Hát? 95% az el. Még oda belép, meg mit tudom én, alaphangon olyan nulla... Hát olyan 7 perckor fogjuk elkezdeni, vagy 8-kor, szóval ez nulla. Na, Elcsúsztam. De ezt majd kezdjük újra. Na ba! Komolyan mondom, ami előnyt adjanak már, nem előnyt, egyszerűen ami balanszot, hogy mi eddig vártunk. Adjanak annyi két, ahány perc eltelt. Kemény lenne Ugye 30. ahol véletlenül sincsen velük. nem, hát Várjátok egy Double kicsit. Fall van a Corbladdal. Kíváncsi, hogy ki lesz. Hát nem Ha 10 tudom, perc alá megyünk, akkor érdemes elkezdeni. halljátok, de amúgy hogyha olyan jön, aki ilyen nagy fullos, akkor nem fogjuk megengedni. Akkor azt mondjuk, hogy akkor cső, faszomat, tehát én nem fogok behívnak valami... Vagyok. Már éppen nem játszó... Ja, elmentél? Nem vettem észre. Szerintem, hogy a 10 perc alá megy, akkor kezdhetnénk egy újat. Hát már úgyis 10 perc alá fog menni. Ahogy te látod, hogy én csúszkálok és nem mozgok közben? Vagy nem mozog a lábam?
Moonwalking. Végre. Nem tudom, nekem igazából mindegy, ez már. Jó van, akkor Szerintem kezdjük újra, mert Jó, ez... kezdjük a faszba újra. én megírom nekik. Akkor innen lépjünk ki? Ja. Szerintem. Lucafe, azt ismerem. Na lépjünk ki. Az baj, hogyha 5 percre elhúzok. 5 perc, de a faszodon a bicska. Ezt meg komolyan veszi. Rohadj meg, ilyen Fú, de degenerált vagy. hallod, lenne TK a játékba. Akkor Peti halna meg legtöbbször. De még Kiszámolnánk, hogyha nagyon vezetünk, akkor mindig csak hogy egyen nyerjünk. Aztán. Ja. Most a kód, az... megküldik. Beírnák, hogy az egész meccset 3-4-re nyert. Vagy 4-3-ra nyertünk. Tovább mennék a Death milyen kemény lenne már ember. Állja szépen át, Cassie. Van kód? Igen, Nincs. mi magam vagyunk. Jaj, rányomtam a ligára. Tölt nekem egy nagy. Lukafének van 607 órája. Teszi? Lukafe. Cassie amúgy átmehetne, mert... Mi van? Most hogy cserélünk, ember? Akkor szóljál már neki egy ennyien át. Oké, átment. Jöhet. Ez a Lucafe, ezt már láttam valahol. Én is láttam. Nem tudom, hogy milyen játékos, nem emlékszem. Jó, mert most még egy ember kiesne, az milyen kemény lenne már. Hát ez már vicc amúgy. Jó van. Olyan lepaskolni azt a 3 Én- embert. Hát nekünk 4-et kell leütni, nekik kell 3-at. Ja, azt mondom, ki fogja Ja, így ne. Tehát majd én. Től is tatom jól. És téged fognak 3-szor megölni. Te 4-et ölhetsz? Na amúgy teljesen mindegy. Utolsó hitet én beviszem. Ennyire egyben nem kezdtük ezzel. Oké, Akkor most mi jöjjük meg őket. Hol vannak? Itt Egy vannak ember a menjen köpök. oda. Hol vannak? Itt. Ez az egy kill! Oké. Hullákat vigyük már el busznak. Kecik. Ja amúgy, megyek ja meg, amúgy azt... ami kijön. Hol van a másik hullát? Fogjad, mi meghalunk 3-an, egyik fogja őket. Nem tudok annyit reszetelni egyszerre. Hol vannak? Itt vannak megint ők környék. Jó van. Jó, várjál, mert egy megvan. Oké. 3. 2, 3. Jó, de most a hullák izék veszve vannak. Minden hulla? Hát körülbelül nem tudtam annyit reszetelni. Hát mert én akartam oda menni meghalni, de... Jó, nem Jó, gáz. akkor most már tudjuk, hogy Szóval fény. falra mennek.
Jó, start. Most már start van. Én helyemen vagyok. Nekem még egy pillanat. Vigyázz Cassire, vigyázz Cassire. Oké, helyben vagyok. Hunter kint. Igen. Falon. Ott van például a Hunter helye. Az AK... Valaki nem áll itt kint nagyon szélen? Az AK az lépcsőn van. Kicsit dobál fölfelé. Fennmel téged. Tudok indulni, mehet? Jó, nem lát Megyek. rám. Én Nem, részem Oké, mehet. megyek. Jó, srácok, lett. Profet megvan. AK megölt. Alke megvan. Na, tűzre vigyázzatok. Már csak egy van. Meg lesz? Nem lőtte be a pajzsot, bocsánat. Megvan? Ezt elcsesztem. Jó van. Aha, megvan, hallottad. Norbit egy HP. Itt jönnek vissza, a nagy udvar előtt állnak, kapu előtt. Norbi nálam HP-at, ide tudsz rekenni. Köszi. Pusztot viszek egyet. Király. Hol van a Még udvar? Dante, hol vagy? Igen, az AK itt áll kint Dante, megpróbál ezen a fejleszteni, részén. van nálam egy boost. Az nagyon jó lenne. Hát itt leghátul át tudsz jönni, Jaja, hogyha aha, minden. nem vettek észre. Jó. Király. Gyere, Jó, én jó vagyok. Itt sincs senki. Hagyja, hogy húzom is. Tudok menni bármikor. Megettem, Jó, várjál, mert én még azt tudom, mi van. akkor jó, nem jókor ettem meg, jó. Pillanat, mindjárt. Oké, a Hunter kinnál rádobott egy volley Dante. Várjál, mert engem kiszúrtak. Akkor mennyi? Igen. Egész Hol visszahúzódok vagy? még, várjál. Mert rám fognak pusolni. Orbit van felettem, jó van. Nem mozog senki, a Hunter az még mindig itt a sarokban. csak magamra Alke is figyel. házban. A éget Oké. házban. Tudok menni. Fennmeli. Alkire tudok csak menni, senki másra. Az is jó. Jó, szóljatok, hogyha Kész meg. vagyok majd. Alke elmegy. Alke elmegy. Te valaki tereljel már. Áj, bazd meg! Menjünk. Alke a cél. Jó, most boostolok. Ez az kiment a volley. Jövök. Alke egy hites. Ne, meg fog halni. Ne, meghaltam, Alke egy hites, jó, szép. Prophetic lovas, az istenit. Scout figyel, Hunter vigyázz egy Nondi. hit, Hunter egy hit, szép. Hunter megvan. Egy Vigyázz, a Scout az még fullos. Scout. Megvan? Igen. Viszem boostot. Oké, még nem jönnek vissza. Nem látom őket. Falra nem látom Hamunál őket. császkálnak, igen, hamunál. Hamunál, igen, azt látom. Mentek föl hamuhoz. Hamunál vannak? Az elég rossz spot. Az nekünk Hamunál nagyon ott jó, van egy nekem nagyon jó. Prophet, egy Hunter. Hamunál vannak, ide falra nem jöttek Ja. fel. Norbi PLS valahogy, vagy valaki mondja, hogy pontos. Hamunál Jó, oké, vannak. mindjárt Hamu, próbálom. hamu, full hamu. Full hamu. Ja, ott Jó, van oké. mindenki, tényleg. Nem? Most mozog. Várjatok, mert Mindenki figyeljetek. Rám rásolnak. Akkor menjünk, ne? Tudok menni. Jó van, akkor menjünk faszom. Profet, Bocs, Profet elbasztam. megvan. Alchemist elcsesz a tüzet. Gyorsan eszem egyet, hogyha nem gáz. Jó, én kijövök. Egy hites Jó, a, egy hites full, Azt nagyon elbasztok. Blados skines. Mindegy, felhit. Igen, hülyeséget ne csináljanak, Bocsánat. srácok. Jönnek fel a izére. Nagy udvar. Jó, visszavigyel Arra Dante. én meg. Igen. Jó, hát igyekszem, csak ugyebár engem beszorítottak ide. Mindenki egy olyan spotba, ahol Lépjen meg mindenki a picsába onnan. Az ott pont jó, csak ne lásson rátok senki. Mert a hamu az jó lett volna, mert ott rájuk tudok menni faszáló Tyrant-tel. Várjatok, kerülök. meg vagyok. Az a baj, innen nem érek el senkit. Jó, Hunter jön ki. Azt még mindig nem érem el. Most már... Az a baj, nagyon messze vannak. Nagyon hülye helyen vannak. Akkor kezdek én, hogyha kitargetolnak, benyomom a pajzsot, te pedig bejössz, oké? Most nem tudok kezdeni. Jó, Hunter rá Kijött tudok menni. Cassie egész idáig. A Hunter rá tudok menni, bármikor. Jó, mehetünk. Indultam, Hunter a cél. Ó Istenem, Gyerünk. Bazd meg! Rajtam ketten. Az istenit! Cassie rajta van egy infect.
Jó, ez már nem fog menni így. Á, Váltanék Dissire. Jó, váltok Oké. Dissire. Plusz te piac felől, vagy én induljak piac felől? Majd közben Jó, csak akkor megdumáljuk. úgy állok fel. Spawn alapján. Megyek én piac felől. Mert ezzel nagyon sokat vesztettünk, hogy én nem találtam el senkit Tyrant-tel. De nem az, én az első infektet, várjál, észrevettek. Jó, én rá tudok menni az Alkéra is, vagy beljebb tudok menni. Oké. Inkább megyek beljebb, mert ha kiszúr, akkor Sarok. Hunterre bele tudok fog menni futni. bármikor, induljak? Kész vagyok. Mehetünk. hát, Én is, mehetünk. Hunter a célom. Basszus, elkaptam egy hexet, nem tudok még mindjárt bemenni. Hunter, Na most. hajtsd. Az egyik profetnek annyi. Meg fogok halni. Nem, még nem. 2 másodpercig tudok visszamenni. Meg fog halni, egy Van még valaki? Jó. Várjál, még itt van valaki. Vagy úgy körbe. Meg fogok halni. De az meg nem kellett volna bemenni. Alke lesz Mindegy. pannolt. A profet is most már. Megnézve, hogy jönnek-e fel Jaj, a falra. jönnek vissza. Nem, jönnek vissza. Melyek mögéjük be. Kergére rassolnak. Mehetünk Szerintem tőlem. ki tudok futni, nem kell rámenni. De most már tudnánk most. De nem kell, hogy embert veszítsünk. Ki megúszom. Te meg óvatosan menjél oda, ezt Igen, akart. nem tudom, hogy hol vannak. Öcsém. Amúgy ki tudok Rámentél? még megúsztam. Nem tudom, hogy hol vannak. Regroup. Kétszek amúgy. Jól van, tudok menni, úgy ahogy. Jó, Hunter feláll ugyanoda, nem Alke áll fel ugyanoda. Cassie épp fent van, tudok menni bármikor. Cassie a cél. mehetünk. Indultam. Oké, menjünk. Ó. Cassie elfut. Indultam. Nem tudok érte menni. Én elérem a Huntert. Szép. Megkapta az Eldrit, vigyázzatok vele. Meghaltam. Én is. Szar! Váltanom kéne, de mire váltsak? Még egy disziverre nincs szükség. Akkor legyen 2 Oké. DC, 2 centi. Ugye hozok én centit. Feláldozom magam, reszeteljek? Nem tudni. Nem. Mennek vissza nagy udvarra. Jó, megyek én piac felől. Hogy állnak fel? Jó, profetként. Alke Hunter észrevett. engem figyel. Indulhatunk tőlem bármikor. Megyek. Mehetünk. Hunter Go, lát most engem, hopp. de... Még így is. Elmondcsasz. Jó, azt elhoztam a picsába. Meg lesz? Hunter halott. Kétszek, nem tudok megmenni. Tudok Ó, menni. Cassie kiszúrt. Bassza meg! De meghaltam. A Blood is skines. Ó, Istenem! Az nagyon lovas. 25 HP-s, előbb meg 4 HP-val úszta meg. Ez meg 105 HP-val. Faszom bele! Hát jó, mert mi megint hátrányból indultunk HP-val szembe. Most próbáljuk már meg a HP-t megtartani. Úgyhogy én felállok, mert az a baj, az a spot a piac felől annyira kétes, hogy most mikor nyomulnak rám. Ha én oda beérek, akkor menjünk már együtt. Most rám figyelnek, magamra Profet ott van, figyelnek. fenn megint lépcsőn. Most Igen, ott mindenki van engem lépcsőn. figyel, mert direkt Indulj már. felmászok. Mehet? Most mindenki Mehet. engem figyel. Megyek. Mehet. Úristen, mekkorát laggoltam. Cassie Jó, nem, egyre mentünk megint. Nem tudtam beadni a izét, bazd meg, mert kaptam egy hexet a kurva életbe. Meglaggoltam egyet, azért. Azt meg nem kellett volna visszaugrani. Kurva. Visszaváltok inkább számon erre. Jó. Profet jön ki hírre, nem? Nem.
Melyik inkább piac felül? Egészen kihúzódtak piacra. Szerintem hírelni akarnak, vagy azt már megtették volna. Itt van Cassie, rá tudnak menni. Kész vagyok. Jó, én is mehetek. Menjünk Jó, ott, vagy rá. mehetünk. Menj. Indulok később. Menjünk. Most hopp! Egynek annyi. Megyek a Hunterre. És megöl, azaz. Egy HP-t valaki húzzon már nekem. Egyetem nem is kell. Ne ott tegyetek már, srácok, húzzátok el. De Én nem egyet még nem- Peti. Egy megy fal fele, most húzódnak fel fele. Piac fele, és piacon jönnek Piacon vissza akkor? elvileg. Igen, jönnek vissza Akkor menjünk, piacon. menjünk. Igen. Nem kéne hagyni őket Jó, felállni. mehetünk. Ben vannak. Most mennek le. Menjünk. Ó, elkaptak Nem headshot. álltak még fel. Bassza meg, megint egyre mentünk. Hunter megvan. Szép. Köszönöm. Mindjárt lesz abisszálom. Az egyik profet lovas, meg egyik profetnek annyi. Én is meghaltam. Megvan a másik is. Bassza meg, lovas vagyok. Viszek hátra magamnak kaját. Meg lesz, most valaki. Szedje már. Jönnek vissza. Nálam. Na kapott egy Eldrit, bazd meg! A kurva életbe! Push ki, ha tudsz. Kijövök. Meg vagyok még. Étek túl. 3 szek is tudok menni. 36 6 HP, 6 HP-n vagyok. Ezt óvatosan kell. Jó, várjatok be. Meg vagyok. Megölöm ezt. Szép. Push el. Megvan! Nagyon szép. Jó, Most várjatok, álljunk most fel, jövök. kijöttem. most álljunk fel, most várjuk jövök. meg is. Jó. Tak vagyunk eddig. Oké, akkor... hát nem Pont tudom, ez. Peti, tudsz olyat, hogy beütsz és futsz ki, mint az állat? Prophet, Scout. Úristen. Hoppá. Milyen mák volt már? Jó, most rá fogja szedni a volit. Vagy felszólt. Rajtam van a wall, ide eljövök gyorsan. Hopp, még kaptam belőle. Istenem, te rossz. Kész vagyok. Jó srácok, most a 2 Sentinelre fogunk rámenni. Jó, nekem annyi. Megint 109 HP. Megint Amíg igen, úgy csinálják, hogy esetleg Dante berepül, amennyi damage-et kioszt, az nem tudom mennyi, esetleg egy embert felkap. Nem, Norbi Na, repüljön akkor be vissza tudsz először. jönni még spamból, Ne, mert én. madárral elég gyors vagy. Egy tip. Két kill kell nekik, ne ölessük meg a Dantét, mert akkor onnantól már rá kifókuszolnak egyet és a vége van. Igen. Én megyek be utoljára most. Most tudunk menni? Próbál, igen. Hunter, Én kész Scout-ot vagyok, meg ennyien kéne 281 zavarni, hogy HP. figyelj, Akkor a Scout-tól szavarom majd. Jó, én tudok menni, akkor induljunk. Egy abisszábolt, jó? Megyek a Scoutra. Hunter Tudod, a mikor ott cél. vagyok? Oké, Scouton vagyok. Kész. Elkaptam. Én most indulok. Halott vagyok. Vagyok Nálam van a magáról, scout. Amit van időnk. Kudarc Leesett. helyre raktam, bassza meg. A Scoutot nyírjuk ki. Dante, menj, Jövök ki. mindegy. Mindegy, jó volt. Nem éloltam meg. Jó volt, az volt a baj, hogy basz. egyrészt nem full HP-val indítottam, én sem, meg Dante se. Ja, ott Jó, szar vár. helyzet volt. Nagyon de- sokszor ez Jó, a van, baj. Koncentráljunk Koncentráljunk az emberre. Kurva jó. Na, Ez kurva ját, múltkor akkor vámpírra első járok. kör. jövök Hunterre. Úgyhogy ez. Egy első kör, Oké. 3 Hunter, 1 Prophet, jó? Én azért megvárom, míg lejár. Mert sose tudni, mikor bugosodik be ez a fos. Jó. Jó van, alapfelállás. Egy Deceiver, egy Balra fel, Tyrant, az a egy legjobb. Summoner, egy Sentinel. nem fogunk elérni odáig.
Nem falra, vissza. Itt vannak. Itt van a Summoner. Már jönnek is. A Tyrant bent a kis házba. Itt a Menjünk Hill-Stationnél. Tökéletes, senki nem kapott. Megvan! Dara. És? Meg is van. Ó, Menjünk kinyitva. segíteni vissza. Tyrant van, hogy heal Figyeld, házban. Dante. Megvan a Tyrant. Ott a 5 szek még. legmagasabb pontján a Hozzuk háznak, a le, lyukas hozzuk háznak. le, figyeljünk egymásnak. Húztalak. Peti velünk szemben van a DC. Sentinel dobja bombát. Meg volt, itt volt bent. DC kiment. Deceiver rajtam. Nagyon Lovas szép. nagyon. Deceiver megvan. Tyrant. Tyrant jobban, figyeljetek srácok. Megvan. Tyrant Madár megvan. bombázik. Madár. Ki van még? Summoner is. Megyek rá a Summonerre. Gyorsan Ó, bazd hívják. meg, most laggoljában, hogy ne Nincs tudjon hírlek. megkövetni a kurvány. Megyek én is gyorsan. Aki a legkevesebb, az figyelje a Summonert. Madár megint jön be. Van egy Reaver is, elbassza a toxikot. Toxic, azért ez kemény. Úristen, hát ez Madár kemény egyhites. lesz. Na mindegy. Madár nagyon egy lovas. hide, Madár majdnem. nagyon lovas. Lehet, hogy valaki majd váltani fog Scoutra, Jó mert van. nagyon béna az Igen, a hát Madár. jól Nagyon. megsoroztuk. Ott van, Még egyelőre Summoner, maradjunk DC, így. Senti, mind ott, ahol én Fölöttem nézem. van valami. DC. Oké, elcseszte. Toxicot dobja rám, ki akar zavarni. Bombát. Megúszszam, jó van. Vigyázz bomba, kerge. Ma. Jön be a Senti. Megvan, Ú, de mekkora Jön a átlag volt a Summoner. mai. megvan. Tehát a Gyere, fekete, Híleljetek, így van. Itt forogjuk. felettem, nincs Hill Stationom már. Akkor menj ki oda. Itt felettem van az izé. Nem De forgunk van most ott a sehova. markedben. Jó, elmegyek, megnézem itt a álljunk be szívét. oda felesen. Peti, te egy kicsit kijebb, hadd figyeljed. Ott csere. Jó, Dante, oké, te- meg vagyok. Jó van. Itt jönnek. Figyelj, Én ott Kergő, is maradtam jönnek. volna, hogy hílej, de mindegy. Hol? Aha, hallom. Elcseszte. Rajtam. be. Hol vagy, Norbi? Jó, töltenem Isten. kell, bocs. Tyrant is misszelt. Lovasok. Oké, Tyrant hol? Megvan a Summoner. Megvan a Tyrant is. Az is Rajtam van a Reaver. Megvan. Deceiver És a lovas, Deceiver lő. ölt meg, a Deceiver feles. Úgy laggolok, Tehát, ember. hogy- Nagyon szép Úgy srácok. laggolok, hogy ezt nem tudom elmondani. Komolyan mondom. Nem baj, jó volt. Szarrá laggoltam. Semmi gond, srácok. Idáig ez nagyon jó. Jó, álljunk Nekem fel. Van van akinek kettő van is. Hill Station-e? Nekem is. Nekem Nekem kettő van visszatöltődött. környéken, Jó, én felálltam, nekem meg Három. volt. Visszatöltődött, jó. Jó van, nincsen madár. Nincsen madár. Jó, reméljük a Tyrant nem gondolja meg magát, mert nagyon béna. Igen, az volt a Tyrant, madár nagyon is. szar. Ott van ketten. Igen. Tudom. Várjál, most kérek egy kis csöndet, hogyha itt a DC esetleg. Summoner Itt a volt DC ott, szerintem. az biztos. De nem támad meg. Nem látok rájuk, Iszívva Jó, most de- lehet. Jönnek. hogy hol ott vannak. Geci, nagyon sokat kaptam végem. Egy bolát tudtam leadni. Ezt most Töltenem nagyon kell, bocs. benéztem. Rajtam. Mindegy. Egy hites a DC. Most mászik fel falra. Szarrá laggolok amúgy. Még mindig. Hoppá! Meghalt, esernyőbe leszettem. Kiugrott a Reaver. Látod? Toxic. Már ugye Jó, falra álljunk fel szerintem. Jó, Vagy hangú faragunk esetben. falra. Hamut ezek ellen ne. Ha? Toxic meg Tyrant nem jó. ő nem fognak jönni, nem fognak még jönni, mert Itt vannak. kinyírtam egyet esernyővel. Úgyhogy, Szarrá laggolok ember. Jó. Istenem, nagyon idegesítő. Van. a Summoner fent van a falon. Nem mehet sehova. Nem mehet Megvan, sehova. Szép. Reaver. Jó, most Nagyon várnak. szép, nagyon szép. Para. Deceiver rajtam. Megvan. Meghalt. Mindegy. Szép, Lord, én is hílelj. meghalok, de szép. Jó. Ó, Istenem. Én nem tudok felmászni. Figyeljetek rám, szóljövök. Dobozra. Itt van River.
Már a River, velek. Norbi, gyere vissza! Norbi, hogyha... Menj el hívelni gyorsan. Megyek én feltolom. Viszi rajtam. De nem ma. Vissza. Hoppá. Elég lovosak. Kéne az alkalm úgy. Végem. Norbi, áll kell. Falra álljunk fel. Vagy falra, udvar. Húzzak esetleg Még a ezt is rálunk, húzunk bele. Nem kell. A területi jobban kell. Már sok nem, vízi illusion. Nagyon felvisz meg felfogja a damage-et, nem tudom. Hol van Dálok védik az őre? Jó, már nincs. Jó. Itt van a River. Ram charge-ol. Jön rád a Tyrant mögötted. Megyek hírelek. Oké. Rajtam. Bazd meg. Jó van. Ez így nem lesz jó, mert egyszerűen... Esetleg még egy alkét hozzak, mert... Komolyan mondom, ez... A River lovas. Vigyázzon te. Alkét hozzak, vagy ne? Gyertek, segítsetek, ne menjetek sehova, segítsetek. Meghalok. Faszom. Van. Megyek fel falra. Hogyha esetleg váltasz Kerge, Három akkor alke. még egy áke. Nem. Én váltottam. Ja, mert nem, már egyszerűen három van, Az a vagy baj, hogy kettő két van? viszi. Ki megindul. Jó. Majd tud fel a fal közepén rotáltok be mindenkit. Ott jön. Esetleg, hogyha váltani akarsz, akkor egy scout még talán. Jobb oldalról, jó, nagyon bénasz, toxic. Megvan. Dave, jó, Tyrant jön, a de River. végig ne fusson mindenki. Megvan. River próbál. Jaj! Jó, Tyrant megvan. River rajtam. Megvan. Újra Ennyi a csöntek. dupla. Megvan. Ja, megyek ki. Amúgy még mindig vezetésre állnak. Jó, de már csak egy ilyen. Nem már! Mi a... Bazd meg anyás! Hogy ment oda olyan gyorsan? Jó, halott. De egy buzi faszúak! Jön a Tyrant is. De ezek most publikot csinálnak az egészből. Gyere be, nagy udvar felé jövünk. Tyrant visz magával a busztot. Csit. Itt a Diszi valahol. Itt is van egy rajtam. Töltelem kell, bocs. Két diszit kaptam. Srácok! Hát bocs, én daráltam. Srácok! Hát de... Na jó. Csináljunk publikot, akkor meccsből van. Itt van egy Diszi. Szép lövés nagyon. Ott van másik oldaljára viszik. Szembe. Egyik Figyelj, DML van. Egyik DML van, szerintem. Ja, DML van, igen. A szarvas az DML van most már. Vigyázzatok vele. Szarvas viszi az DM. Ide dobja már egy volit, ide a legsarkával tudsz. Nem akarom elhasználni. Gergina, viszi. Jön be a toxic. Gerge. Ja, igen, Gerge. Nagyon szép kerge. Dobok egy toxikot. Egy toxikot. Az egyik Diszinek vége. Tyrant. Diszi mögöttem. Kapja meg a targetot. Jó, forduljunk rá a Diszire. Hílek egy Nagyon szép gyorsan. srácok. Nekem gyönyörű. kettőzik is Gyönyörű. kell. Mindenki híleljen. Mindenki.
Ha kell, akár kettőt is. River jön be, Persze, most már kell. Tiszi jön be. Vigyázzatok, mert ezek most le Megvan. akarnak minket rásolni. Jaj, de miért dobta el, hogyha megnyomtam azt a szart? Amúgy így Nincsen jó van, volám. ha Norbi néz engem, esetleg akkor... Itt a Tyrant. De van másik hely, és akkor egy ilyen piros tetejű fehér dobozban ott van az asztal közepén. Voltam, csak nem nyomtam rá, tehát itt van nyomni rá holnap, jó, nem holnap. De a másik tányérban még nem múltkor már majdnem palacsikát mondom, hogy nézd a Hogyha még két ilyen kör, vagy egy kört írt, ott a Tyrant jön be. Dobom a valit, menjetek be. Elkapott a Tiszi, meghaltam. Ne halljatok meg, egy halál és vége. Futok. Igyekszem, Meghaltam. csak... a mamának valamit tett. Istenem. Bassza meg! Átpakolom magadnak is rá a fölföldöt. Azt a... De... Rábésnek ki azt is. Nem baj. De jó volt. Vicc volt, amit csinál. Mondta, hogy sokszor későn kapcsolódni Nem, annyira nem volt. Hát nagyon szerintem ez a rossz. 10 perces várakozás is betett nekünk. Egyrészt nagyon szemétség volt, szerintem. Persze. Na jó, de hát most mit tettek ellene? Úgy értem, nem is a mi beleegyezésünk a múlt, hanem ez teljesen jogos volt, mivel hogy is volt. Hát de mondhattuk volna, nem fogadjuk el, azt nyerünk, de... Hát nem számított volna, mert az adminnak elmondta, benne van a szabályban, hogyha a submember, akkor csatlakozhat pótembernek. Akkor kellett volna döntést hozni, hogyha nem tud csatlakozni ő se. És 3v4 van, akkor dönthetünk, hogy le akarjuk játszani 3v4-et. De ilyen nem volt, tehát hogy ez még teljesen szabályszerű volt. Mindegy, nem volt ez rossz, tehát héttel vesztettünk, ez már jó, tudom, Nem igen, volt ezt verni rossz, kellett volna. csak... Hát ezt várni kell. Hát igen, mentségünkre szóljon, hogy kurva kevés volt a gyakorlás. Tehát nagyon-nagyon keveset gyakor. Sőt, én amúgy szerintem merném is zéróra redukálni amúgy szinte. Hú, tényleg. Mindenkinek dolgoz, Meg Halloween eventet csináltak, Capture the mindenkinek Bodies. megvan a maga gondja, tehát... Igen, tehát most így el volt kuszálódva. Majd a jövő héten, hogyha kikapjuk, tudja, hogy megverjük őket. Na akkor viszont most lépek. Én is megyek. Oké, és nekem is jövök vissza, Ennek majd nincs jön majd. valaki, jön majd Capture the Bodies-ni, vagy valami? Egy leszek. Én nekem Jó, el tudom, fog szállni tudom. most a neten, tudjátok, a anti-cheat. Én is megyek, Majd, jó? majd Ciao, ciao. jövök, és akkor írok, jó? Én is, Na, hello. köszönöm a Akkor játékot, szia. semmi gond, srácok, jó volt amúgy, köszönöm. Sziasztok! Ja, és még amúgy- elmondhatod neki. Mindegy. Ja, amúgy bocsi, hogy ugattam Ja, közben sokat, semmi nem gond. akartam Hát, hogyha olyan van, max visszaszól. köcsög lenni. Le van tudva. Hát persze, ennyi. Megkevés. Na, további Ciao. szép napot, de még nem is. Hello. Szia, hello mindenki!